Tudni kell csipeszül. Pontos. Másképp nem lehet. Taníts engem, taníts, drága Peter! Magát! Tudok csipeszül! Jó, tudsz, nagy okos. A torok munkára figyelj, az a titka a csipesznek. Torok virtuóz, az vagy csipesz, te! Csipesz nélkül nem lehet. A Mennyországban például csipeszül beszélnek. A meztelen és árva Isten... Árva? Még szép. Se apja, se anyja. A meztelen Isten csipeszül beszél, és a meztelen angyalok is. Meztelenek? Meztelenek. Te tudod? Tudom. És pokolban csipesz? Van, de még mennyire? Milyen nyelven beszélnek a pokolban? A pokolban mindenki a saját nyelvén beszél. Két lélek nincs, aki ugyanazt a nyelvet beszélni. Senki nem ért senkit. Mindent tudsz, te torokvirtuóz. Hány éves vagy? Valamennyi, nem tudom. 7. 7-nél is tudom. Mit tudom én? Nem tudja senki. Nekünk nincs anyanyelvünk, csipesz! Az Istennek sincs. És az angyaloknak sem. A csipesz. Mondjad utána. Miatlán, ki vagy a mennyekben, tentetették meg a tenelet, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földre is. Minden, aki kenyerünket ad meg nekünk ma, és bocsáss meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsássunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de abba is meg a gonosztól, mert Jézus az ország, a hatalmat, dicsőség mindörökké, ámen. Jó, ez menni fog. Csipesz. Csipesz, hol vagy? Csipesz! Hol vagy, drága Csipesz? Néha csak titultam mindenben köszönöm szépen az előzőn elszorságot, de én meg azt akarok. Csipesz! Hol vagy? Hol vagy? Hol vagy? Veled vagyok, Bernadett, ne félj, itt vagyok. Csipesz! Ne tűnj így el, mintha nem is lennél. Ígérd meg, hogy létezel, ígérd meg, hogy nem hagysz el soha. Nem hagylak el, megígérem. Egyszer megszöksz innen, és itt hagysz, mint egy idegen. Ha megszökök, veled szökök meg. És nem tűnsz el a soha országában előle? Nem. Soha? Soha. Én sem. Soha. Amíg élek, és azután is. Azután is? Azután is. Amíg élek, és azután is, így jó? Jó. Miket tudsz te még, Csipesz? Ölni tudsz? Tudok. Írásban és szóban élted, iskolaszolgai pózban, kajári mortusz kajári, ahogy itt lógsz, tekinteted oly tanári. Én ne zsúszok, mint a gatya, ki látszik a teremtőt vala, nem esztelenednek a fönséges tervek, amiket nevünk ettetni mernek. Még nem jövök, eltart a háború, hát harap be kis piros szádat. Elfelednem úri kedvelés, bár időnként te is eléred, hogy bőröd zománcát, ha megpattintom, kifolyik a véred. Ez háború, győz, ha győzni jöttél, vagy hagyjál végleg. Algírban vagyok, stopp, padlón fekszem, stopp, táviratoz vissza, kérlek. Sorsomat én nem tudhatom. A célom és tétom a vér.
Gyaloglan jöttem, mint Simon a cirénei üldögél. Vállamra tett egy cipelet, hiába kérdezném miért.